És sziasztok, én Tiger Games-en másodjuk, és az itt egy olyan videó, ahol az a hajó le fog süllyedni. Pedig nagyon sokat készítettem, de mindegy. Na, ezt csak azért csinálom, mindig leesik, mert kínai volt a ragasztó. Ezt azért csinálom, mert a barátomnak ma volt a szülinapja, és nemrég jöttem el a szülinapra, nemrég fejeződött. És akkor most látottam, hogy csinálok egy videót, és most csak töltöttem kevés vizet alap. Na, beigazítom, így néz ki itt mentősön. Ez a kábel tölti most a tablettot. Na, ott úszik a vízen. Kezdett a tázni át egy kicsit az alja. Ott meg itt hátul is. Mentőcsónak. Ja, kicsit csalódó. Nem mentőcsónakba. Ezt inkább hátra rakom. Most majd elkezd süllyedni. Már ott van a víz alatt. Már az hülye kábel beleér mindig. Mennyi is két alapot. Mentőcsónak. Süllyed már el. A kis mentőcsónak is fölborult és lement. Na emberek, ennyi lett volna ez a videó, remélem, hogy tetszett. Ha tetszett, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel a saját hajómat. Csak aztán már nem mindegy. Csak azért, mert a barátomnak volt a szülinapja. És sziasztok!